Oldalhoz közelebb a Somogy Tour 2-es csapata. Eddig végigvertek mindenkit. A Szigethez közelebb a Nagykanizsai Bónusz csapata, vagy hogy most már hívják magukat a Bónusz Talvízió csapata, ők is végigvertek eddig mindenkit. Most már majd kiderül, hogy a kettő közül melyik lesz az a csapat, amelyik elmondhatja a végén is, hogy 100%-os maradt, és a 7 futamból mind a 7-et megnyerte. Kiemelték az evezőt már a bónuszosok, kiemelték a Somogy Touriak is, nem soká Buda. És elrajtoltak. Na! Somogy Tour 2-es hozzánk közelebb, még a Sziget felüli oldalon a Nagykanizsai Bónusz Talvízió, akik ugye nem most ülnek először hajóban. Akik viszont először ülnek hajóban, azok a Somogy Touriak. De úgy nézem, hogy ezt a bónuszt nem hagyta annyiban, és egy fél hajóval legalább megszerezték az abszolút győzelmet is végigverve mindenkit a mezőnyben 7 győzelemmel. Ez már behozhatatlan előny, 12 pontjuk van, és 14 pontjuk, és 12 ponttal lettek másodikok.